Köszöntünk újra mindenkit a tájföldi kalandunkon. Az előző részben felfedeztük Bangkokot, és most tovább utaztunk Chiang Rai-ra, ahol 4 napot fogunk tölteni. Ezt fogjuk ma bemutatni nektek, és összeválogattuk a legszebb látnivalókat. Tartsatok velünk! Itt már látszódnak a hegyek, szerintem közeledünk. Megérkeztünk a szállásunkra. Hú, de gyönyörű! Ez a medencénk. És most nézzük meg akkor a kis házikónkat is. Egy ilyen faházikót béreltünk. Ez a nappalink. Van egy kis kanapé. Itt a fürdőszoba. Érdekes. Zuhanyzó. Hát ez tökéletes erre 4 napra. És a háló. Ez egy ilyen kis autentikus faházikó. Első programunk a Wat Huai Plakang, ahova naplementére érkeztünk. A 9 emeletes kínai pagodánál kezdtünk, amit színes sárkányszobrok őriznek. Nem lehet olajban. A pagoda szintjei más és más jelentéssel bírnak, és bejárása egy spirituális utazással ír fel. Látod, ennek piros szeme van, a következőnek van fekete, és utána kék. Másodiknak a 69 méter magas szobrot néztük meg, amely habár hasonlít Buddhára, valójában Guanyin, aki az irgalom és a könyörületesség kínai istennője. Azt viszont csak utólag tudtuk meg, hogy egy lifttel fel lehet menni egészen a szobor szemébe, és onnan kinézni. Hogyha ti idejöztök, mindenképp próbáljátok ki, biztos különleges lehet. A napot az udvar közepén található kis fehér templommal zártuk. Minden gyönyörűen díszített, nem túl gicses, stílusos, hófehér és kövekkel díszített. A belsejéről meg hát ne is beszéljünk. Elképesztő részletességgel van kidíszítve a mennyezet, a csillárok, az ablakok, minden gyönyörű. Másnap reggel a város legismertebb látnivalójához látogattunk, a Fehér templomhoz. A híd előtti kezek a pokolba süllyedt lelkeket jelképezik, mindent, amit hátra kell hagynunk, hogy megtisztuljunk. Ez a rész egy kicsit hátborzongató, de épp ettől olyan erős az üzenete. A híd az élet útját szimbolizálja, ahogy elhagyjuk a földi vágyakat, és elindulunk a megvilágosodás felé. Don't stop, yes, madam. Keep walking.
A templomban minden egyes díszítés, minden apró részlet egy mélyebb történetet mesél el. A templom hófehér színe a tisztaságot és a megvilágosodás felé vezető utat szimbolizálja. A templom falán és díszítésein elhelyezett apró kis tükrök gyönyörűen csillognak a napfényben, és azt jelképezik, hogy a megvilágosodás fénye minden irányba szóródik. Miután bejártuk a templomot, végig sétáltunk a kívánságok sétányán is. A sok felfüggesztett ezüstlevelek mind-mind reményeket, vágyakat és imákat jelentenek. Itt megálltunk egy pillanatra, és ugyancsak gondolatban, de mi is felhelyeztük a mi kis saját ezüstleveleinket. A látogatás végén még az aranyszentélyhez is elsétáltunk, ami erősen kontrasztban áll a hófehér templommal. Kívülről valóban rendkívül díszes, fényűző és feltűnő, de belülről nagyon egyszerű, mintha csak azt mondaná, hogy ne tévesszenek meg a külsőségek. A nap másik fénypontja a Lalita Café volt, ami sokkal több volt, mint egy egyszerű kávézó. A kert, amit körbejártunk, tele volt virágzó növényekkel, kis ösvényekkel, és minden szeglete úgy lett kialakítva, mintha egy mesevilágban járnánk. Itt vacsoráztunk, és vettem egy nagyon különleges desszertet, ami virág alakú kókuszpuding. Nagyon finom volt. Az utolsó 2 napunk Chiang Rai-ban még különlegesebb volt. Először meglátogattuk a kék templomot. A templomba beérve egy hatalmas fehér Buddha szobor fogadott, és gyönyörűen díszített mennyezet és falak. A templom teljes területén a kék, az arany és a fehér színek domináltak. Ezután egy olyan helyre látogattunk el, ahol autentikus hegyi törzsek élnek, mint például a hosszú nyakú keren nép, és a mindennapi életükre pillanthattunk be. A híres nyakspirált én is kipróbáltam,
elég kényelmetlen amúgy, és 5 kg-os volt. Sokan vitatják az ilyen programokat, de szerintem ez nem egy kizsákmányoló látogatás, ugyanis ezek az asszonyok a saját kultúrájukat képviselik, és amúgy is hordják ezeket az ékszereket, tehát nem a turisták miatt veszik fel. Ők igazából Myanmarból menekültek ide, és a kormány adott nekük földet, így a férfiak általában az ananász ültetvényeken vagy a gumifa ültetvényeken dolgoznak, a nők pedig ilyen szőtt sálakat, meg kendőket, mindenféle dekorációkat készítenek kézzel, és azokat árulják itt. A bambuszt is például nagyon sok mindenre felhasználják. Láttuk, hogy hogyan készül belőle például evőeszköz, vagy ezek a szép poharak is. Nem is túl drágák, és itt meg lehet őket vásárolni. Hello. Utunk következő állomása pedig egy teaültetvény volt, ahol főként zöldteát és oolong teát termesztenek. Jó volt a szép zöld ültetvények között sétálgatni, majd beültünk a cukrászdába, és választottunk a tealevélből készült sütemények közül, és kiültünk a teraszra vele. Hazafelé pedig megálltunk egy útmenti standnál, ahol egy kedves néni friss ananászt árult. Őszintén mondom, hogy ez volt a legfinomabb ananász, amit valaha ettünk. Az utolsó programunk Chiang Rai-ban a Singha Park volt, ahol a kedvenc részem ez a pillangóvirág mező volt. Innen hazajutni viszont nem volt egyszerű. A Grab alkalmazás nem működött, így végül egy helyi kisbuszszerű járművel tértünk vissza a szállásra. Végül is nem bántuk meg, mert egy igazán autentikus élmény volt. Az utolsó esténken pedig a szállásunktól nem messze egy tűzijátékot rendeztek, és kicsit olyan érzésem volt, mintha így búcsúzna tőlünk Chiang Rai. Minden percét imádtuk ennek a városnak, és a kisfaházikónkkal is teljesen elégedettek voltunk, annak ellenére, hogy az éjszakák amúgy elég hűvösek voltak benne. Ha tetszett a videó, kérlek iratkozzatok fel a csatornánkra. Ez nektek csak egy kattintás, nekünk viszont hatalmas öröm és motiváció a folytatáshoz. Köszönjük, hogy velünk tartottatok,
és legközelebb Chiang Mai-ból jelentkezünk. Sziasztok!